amit már nagyon régóta el akartam sütni. Hello, szia Valencia! Sziasztok! Ez a Sisa Paradise legújabb vlog része, most éppen Valenciából. Én Dávid vagyok, és vágjunk is bele! Sziasztok! Valenciában a legelső vízipályázat volt, amit kiválasztottunk. Ide jöttünk, amit látjátok is, a Legend Social Clubba. Ez itt a belseje, és egy nagyon stílusos, nagyon modern, meg kell nézzétek, nagyon jó ilyen Chesterfield féle kanapékat. Tök jó a színválaszték. Jó pipák vannak, hisz itt is alapvetően búgákkal dolgoznak. Itt készítik a pipákat, és ez a hölgy, aki Oroszországból jött, és nézzétek meg, hogy mennyiféle dohány van. Deus, ott van fent Tangiers, jobbra egy kicsit, ugyanúgy Tangiersok, full feketék, must have-ek, Dark Side, Blackburn, nagyon komoly, tényleg. Eszméletlen, hogy mennyire sokféle dohány van. Tehát azért ilyet, talán nem is tudom, hogy talán Frankfurtban sem nagyon láttunk, megmondom őszintén. Kijöttek a pipáink, a 3-ból 2, és ebben a pipában, az Abstract búkában 50% citrus van, és 50% valamilyen berry, egy kis gyümölcsös téma. Az lényeg, hogy 50% a fekete dohány, 50% világos dohány. Amit én kaptam, az 50% must have lemon lime, 25% must have vagy Deus grapefruit, nem tudom, de az fixen, hogy grapefruit, nem mondták, és 25% pedig passion fruit. Nagyon kellemes íze van, nem is ismertem még ezt a kombót, nem próbáltam még ezt a 3 fajta dohányt egyben, és amúgy elég jó erős is. És egyre erősebb, ahogy szívom. Ez az első víziipa itt, most Valenciában, és amit látjátok, meg is jött a harmadik is. Can you please put it? De ez is citrus, harmadik pipa, és valamilyen berry ez is. 50% fekete és 50% világos dohány. Elég gyorsan kijöttek a pipák. Amit Nagyváradon megcsináltunk, azt itt nem csináltuk meg sajnos, hogy lemértük stopperrel, hogy a megrendelés után hány perccel jön ki, de én szerintem egy ilyen 10-12 perc alatt kijöttek a pipák amúgy, maximum 15 perc alatt. 3 pipa kijött, az teljesen jó. És ami nagyon fontos, hogy megjegyezzek, hogy amit mindenhol, majdnem minden asztal felett elszívó berendezés van, és nagyon gyorsan kiszívja a füstöt a helyről, ami egy nagyon jó dolog szerintem. Azt tudjátok, hogy amikor Frankfurtban is voltunk, Patrikkal mindig megnéztük a Google Maps-en, hogy milyen pipázó megyünk el. Mindig kiválasztottuk nyilván a képek alapján, a vélemények alapján, megnéztük, hogy milyen pipázóval érdemes ellátogatni. Azt már tudjátok, hogy Frankfurtban nekünk a Bananász az egyik nagy kedvencünk, sőt, amiben eddig voltunk, az a legjobb. Viszont itt, Valenciában ez az első pipás hely, ez a, ahogy mondtam a videó elején is, ez a Legend Social Club. És ahogy mondtam, rengetegféle fekete dohány van, és rengeteg világos dohány is van. Ilyen nagy dohányválasztékot nem is tudom, hogy hol láttam Németországban, biztos nem. Ezt 100%-osan merem állítani. Nagyon király, és abban biztos vagyok amúgy, hogy holnap is be fogunk ide jelentkezni, ide eljövünk még egyszer, mert egy nagyon jó helyet találtunk. Úgyhogy ide, ha Valenciában jártok,
ezt mindenképpen ajánljuk, mert nagyon jó hely. Sziasztok, Kornél vagyok, Dávidnak vagyok az unokatesója, és néhányszor én is benne leszek a Sisa Paradise-os videókban. Kérem, kapcsolja ki. Elég laikus vagyok a témában, úgyhogy köszönöm, hogy zavartam, nem akartam. Egyébként nagyon jó, ilyen gyümölcsös íze van. Sziasztok, Edina vagyok, én is benne leszek pár videóban. És ez a pipa amúgy tényleg nagyon jó, jobb, mint az otthoni, mert ez 3 ízt is érzek benne, szóval is nagyon kellemes, egyáltalán nem csap fejbe, szóval ajánlom azoknak is, akik még csak kezdő pipások. Ez olyan, mint hogyha Nagyon jó ez a pipa, tényleg. Raspberry? Yes. Okay, that's fruity citrus mix. Must have with the dark side, dark tobacco. Okay? Okay. Wait a minute! Valenciában itt most este 4:11 van, és körülbelül egy ilyen fél órája kezdett el sötétedni. Viszont nem azért nézitek, hogy mindezt elmondjam nektek, hanem azért, mert most jöttünk el a második vízipás helyre, méghozzá a Dojo Lounge-ba, és ugyan ezt a pipázót is ugyanúgy Google értékesek alapján és képek alapján néztük meg. Viszont menjünk be! Itt egy külső terasz látható, és egy elég jó kis környezet fogad minket, ahol elég jó különös pipák vannak. Van elég komoly kis MacLeod, Samurai, még egy MacLeod, és nézd meg ezeket a japón pipákat. A Dojo név nem véletlen, hisz a hely az ilyen szamurájos, japán stílusban van megcsinálva. Nagyon király. És itt van a tulajdonos velünk. Hi. Hi. Sorry. It's okay. Nézd, itt vannak a fullos pipák. Mindenféle dohány van itt is amúgy. Fullos, feketék, Blackburn, must have. Megint egy olyan hely, itt is mindenki fullon van dohánnyal. Rengeteg fekete dohány van, ami nagyon király. Nézzek, UPG. Ez a pipázó is odafigyel azokra, akik szeretik a fekete dohányt, viszont természetesen olyanok is megtalálják a számításaikat, akiknek a sima blond tobakkóba és a világos dohány van. Most pedig megmutatják nekünk a VIP szobát, VIP termet, a Yakuza roomot, elég komoly. Ez a VIP room. Nagyon király szoba. A tapéta a falon kurva jó. This is the Yakuza room. Ja, ez a Yakuza room. Nyilván egy hatalmas tévé. Ott van egy PS5-ös is. Úgyhogy nagyon jó, tényleg. Klíma is van. Kérdek. Igen, tehát ugye ahogy most elmondta a tulajdonos, hogyha ezt a csengőt megnyomod, akkor jön a szerviz, és bármit, amit kértek, azt kihozzák. És a pipa választék, az tényleg hatalmas, hogy az előbbi videóban is láttátok. De tényleg maga ez a hely, ez olyan jó kis hangulatos, de beültök egy baráttársággal, beszélgettek, pipáztok, isztok. Figyelj, ez a hely is Valenciában nagyon komoly. Tényleg. Megint egy jó helyet találtunk. Mint mindig. Okay, that's fruity citrus mix. Must have
with Master the dark side, dark dark tobacco. Okay? Okay, Enjoy it. na ez lesz az én pipám, ez pedig egy Master Lemon Lime és egy Dark Side Jelly Shrub, méghozzá Core változatból. Now I'm gonna use this ball. It's one of my friend's ball. He made it. It is the virus of a Sphinx hookah. So this is a handmade ball. No, it's not handmade. But my friend, he collaborated with someone and he did. It's a very good one for fusion tobacco. Okay, that's gonna be for you right now. We're gonna do the banoffee pie mix for him now. This mix, I used to do like half kilo because I mixed 9 different flavors to make this. 9 különböző dohányból készíti el maga a tulajdonos, és hú, ez nagyon komoly! It's mix of, I'm gonna tell you some of the flavors. Just some of them. Okay, You need to... I'm gonna tell you just some of it. Of course we have cream, so we use cream of alfalfa. Okay? Yes. The biscuit, yeah. Keks. I use for black tobacco to make the caramel flavor. I use candy coal of must have. Must have candy coal, az a karamell alapját adja az egésznek. Alullyugas kerámiában egy barátja készítette kollaborációban egy másik céggel, és lehet látni Sphinx fejet, ami egy kicsit hasonlít a Dragon Ballból vírusra. And he have this one to Sphinx. Sphinx. Ez is egy kollaborációs fej, a barátja készíti ezeket is kollaboráción, nagyon király. I always smoke with this. I always smoke fusion. I always use this one. Thank you. This is Spanish, handmade. Okay. Ez egy kézzel készült spanyol kerámia. And we made this a collaboration with them with our logo. Oh, ez a fej, egy kollaboráció volt. Can you say again the name, please? The guy who do La Fábrica de las Cazoletas. They are from Sevilla. Sevillából van. Okay, Sevilla. Also, he did this one for us with our name on it. Yeah. This is your name, There's yeah? another model of them. Another type of. Ez is egy kézzel készült és egy kollaborációs dohány. Ez egy kézzel készült kollaborációs fej. Azt mindenképpen meg kell jegyeznem, hogy itt van a tulajdonos, hogy sült fel nekünk a vízipákat. Nagyon barátságosak és nagyon vendégcentrikusak, ami egy nagyon jó élmény. És várjuk a pipákat. Cézár kristály üveg, L-bomber katana. 80 centis vízipipa, upgrade form, vagyis UPG kerámiával, kamu konzol kaluddal, de az most mindegy is. Nagyon jó vízipipa, és ez is egy kiváló bár itt Valenciában. Ez a pipa, ez kicsit másabb, mint az előző helyen. Ez ilyen sütis, de amúgy nagyon finom. Nekem először a vanília ütött be, de itt a fiúk itt mondták, hogy van benne egy kis süti, egy kis keksz, úgyhogy ez inkább ilyen sütis ízvilág, de amúgy tényleg nagyon finom. Nem fejbeütős, szóval nekem abszolút jó. Viszont az előző helyen ott kicsit citrusosabb volt, az is nagyon jó volt, de ez is nagyon jó. Amúgy a hely csendesebb, de ilyen barátságosabb, inkább mondanám azt, hogy ilyen baráti összegyűlésekre jó. A másik meg inkább ilyen fancy talán. De amúgy ez is nagyon jó ez a hely. Kicsit csendesebb, de jó. Kell még valamit mondanom? I can just say it, no explanation needed. We just understand what we mean. If only through pictures and memes. Years together run deep in the glow of our screens. It's a party inside. Sometimes you need solutions and sometimes it's just a vibe. In group chat therapy. Megérkeztünk Valenciában a Sisa messzére, egy kicsit déliesen. Itt az emberek nem annyira sietnek, úgyhogy ezt mi is gyakoroltuk most. Itt kezdődik
gyertek! A taxira is elég sokat kellett várni az Uber miatt. Folyamatosan rengeteget várunk a taxira. Tudod, azt írja, hogy 15 perc, és 25 perc van megérkezik. Megmondom őszintén, hogy azért ez a déli mentalitás, meg időérzékelés amúgy közelebb van a szívemhez, mint az északi, vagy a közép-európai. Hi. Hi. Thank you. You need to scan this, and alongside with your tickets, okay? Ezt be kell szkennelnünk első, nem most adták ide, és azután tudunk belépni, hogyha ezt beregisztráltuk. Malik József, bazd meg. Bejutottunk a Sisa messzére, itt vagyunk a legelején. A sorban körülbelül egy ilyen, 5 percig álltunk. Egyáltalán nincsen nagy sor, de megtudtuk, hogy azért, mert 6 óra 5 kicsivel elég nagy volt a sor, legalábbis ezt mondták. Ezt mi nem tapasztaltuk meg, 5 perc volt bejutás úgy, hogy regisztrálni is kellett az e-mail címünket. A különbség Frankfurthoz képest az, hogy itt, amíg sorban álltunk, melegünk volt, és jól éreztük magunkat. Frankfurtban eddig 2022-ben, 23 és 24-ben is esett az eső, fáztunk. Az fontos, hogy itt még nincsen VIP, majd csak jövőre lesz, de már kb. Olyan érzés volt, mert nagyon gyorsan bejutottunk. Zökkenőmentes volt, amíg a sorban álltunk tényleg egy ilyen 3-4 percet, a gyorsan beregisztráltuk, megkaptuk az e-maileket, odaálltuk a deszkhez, a kishölgy segített, minden gyorsan ment, ahogy kell. Most pedig szerintem menjünk be. Üdvözlöm mindenkit a Sisa messzéről Valenciában 2025-ben. Ez nagyon szélszes volt. Itt a Sisa messze félig nyitott, sőt, hát ez eszméletlen. Látni fogjátok, hogy ez ami eszméletlen, már nagyon jó hangulat, meleg van, kb. 33-35 fok van, és nyitott a Sisa messze. Nagyon király. Hogyha voltatok Frankfurtban és tetszett, akkor ezt imádni fogjátok. Nagyon jó, tényleg. És most következnek a vágóképek, utána pedig folyamatosan be fognak jelentkezni, és sajnos most Patrik nélkül elmondom, hogy mi a helyzet. Viszont ki kell emelnem, hogy itt most Valenciában vannak új segítőim. Eljöttem családommal. Szóval szereztem neked egy szipkát. Mit szereztél? Tessék.